most keltem fel, amúgy, de hát ezt videót azért készítettem. Most látítok, nem jó sehol, de hát nem baj, remélem, hogy akkor el szerettem mondani azt volna nektek, hogy köszönöm a nagyon sok lájkot, a nagyon sok megtekintés, főleg az első videóban már nagyon sokan megtekintették, de ez most ez rövid videó lett, de ezt akartam ebben elmondani. Amúgy, hát és tényleg csak ezt akartam elmondani. De még azt akartam még elmondani, hogy nagyon érdekel ez a YouTube videó, ezért mert szinte meg tudtok már találni, annyit kell beírni, hogy Zo, a Z betűt nagyjal, Zoe, az A betűt nagyjal, a Mira, és az még mindig kicsivel. Azért csak a Z és az első A betűt kell. De biztos azért, hogyha felnőttek és nézik néha ezt, akkor nyilván ti tudjátok, de mondjuk diákok is tudhatják. De akkor ezt azért készítettem, és még mutatok valamit nektek. És itt van egy cicám Epiket, mennyi visszaállít cica. Itt a cicám Epernek, és akkor ez volt a mai videó. Sziasztok! És jó reggel, de jó délután. Sziasztok!